Parti a partiban, mindenhol parti van, a távolság gyermekeivel, senki sincs parti van nálam a mikrofon, a hangulat, meg 100 fokon tombol. Most mindenki csak egyre gondol, megáll előttem és beindul, ha hallja, hogy itt mindenki bizony az ütemek rabja. Forró a hangulat, még a levegő is izzad. Bulizni jöttél, hát gyerünk már, ha itt vagy. Ma este a csajokról is lekerül a felső, de először mikrofont ragadok, az lesz az első. Ez lesz az a csapat, ami felpörget ma este. Jobb lesz, hogyha hegyezed a füledet a repre, mert ettől kezdve már nincs megállás. Ha ezzel indult, akkor eltűnik a gátlás, ami fogva tartott szinte egész este, igen. A távolság gyermekei már itt vannak a színen.